Bízunk benne, hogy viszonylag egy szép összeget sikerült összegyűjtenünk, és akkor is legalább olyan sok szeretetet tudják felhasználni, mint amelyek még próbáltuk ezt összegyűjteni és megszervezni ezt a rendezvényt. A Rotary Klub Szolnok 13. jótékonysági báljára célzott a szervezet elnöke. Tavaly novemberben egészen pontosan 741.600 forintot sikerült a tagoknak, a támogatóknak és az adományozóknak köszönhetően összegyűjteni. Köszönöm szépen, köszönöm. A báli adományt ezúttal a Minden Gyermek Fontos Családbarát Egyesület számlájára utalják el. A 2012-ben alapított szervezet számos módon segíti az óvodás gyermekeket nevelő családokat. Tényleg minden eszközt megragadunk arra, hogy akár természetbeni támogatásokat nyújtsunk a hozzánk forduló gyermekeknek, akár anyagi természetű támogatást, és ezért is nagyon-nagyon hálásak vagyunk ennek a kezdeményezésnek, hiszen azt veszük észre, hogy a gyermekek családjainál egyre nagyobb mértékben jelenség az, hogy nem tudják befizetni az étkezési térítési díjat. Így a mostani adományból elsősorban azokat segítik majd, akik éppen hogy, de elesnek a térítési díj kedvezménytől. A Rotary Klub Szolnok tagjai legközelebb február 9-én hétfőn találkoznak újra. Akkor az adventi koncerten és az adventi forralt bor kínáláson összegyűjt adományokat adják át 2 újabb kedvezményezettnek.